Településünk az elmúlt időszakban hatalmas fejlődésen ment keresztül. Megújultak, felújításra kerültek a közintézmények, gondolok itt az iskolára, óvodára, polgármesteri hivatalra, valamint az egészségházra. Ezek az épületek kívül-belül megújultak, a 21. századnak megfelelő szigetelést és teljes tetőcserét kaptak. Új, műanyag nyilászárók kerültek beépítésre, megtörtént a fűtés korszerűsítés is. A legnagyobb mértékű felújítás az általános iskolában került végrehajtásra, ahol kívül-belül megújulhatott az intézmény mindkét épületszárnya. Így a gyerekek Európai Uniós körülményeknek megfelelő körülmények között tanulhatnak, sportolhatnak, és készülhetnek fel a továbbtanulásra. A diákok olyan nívós környezetben élhetik mindennapjaikat, ami a mai kor követelményeinek minden szempontból megfelel. Érdemes kiemelni az iskola informatikai eszközfejlesztését. 6 tantermi csomag segíti a mindennapi oktató-nevelő munkát, interaktív táblák, projektorok, notebookok, központi szerver. Figyelemre méltó a számítástechnikai szaktanterem. Minden igényt kielégítő eszközcsomaggal rendelkezik, 19 darab PC operációs rendszerrel, DVD íróval, optikai egérrel, billentyűzettel, fülhallgatóval, illetve monitorral. Ezen korszerű eszközökkel sajátíthatják el a számítógépes ismereteket a fiatalok. Bizton állíthatom, hogy a környék egyik legjobban felszerelt iskolája a miénk. Bár a hátrányos helyzetű tanulók száma az általános iskolában nagyon magas, a modern technikai eszközök viszont sokat segíthetnek abban, hogy hamarabb, könnyebben felzárkózzanak, és bepótolják lemaradásukat. Egyenlő esélyt teremtve számukra, hogy ők is tovább tanulhassanak az általuk választott középiskolákban. Polgármesterként ezt fontosnak tartom, és azon dolgozom, hogy az itteni fiatalok a legmegfelelőbb körülmények között szerezhessék meg a mindennapi élethez szükséges alapvető, praktikus ismereteket. Fontos, hogy az itt élőknek élhető települést teremtsünk, ahol jól érzik magukat a hétköznapokban, és amelyre büszkék lehetnek. Ezért több rendezetlen, esztétikailag nem megfelelő, elhanyagolt településrészt is átalakítottunk az elmúlt években. Így került sor az általános iskolához közeleső Andrássy Park kialakítására is, melyet 2012-ben sikerült kiviteleznünk a volt tejcsarnok helyén, amely régóta csúfította a Kölcsey út és a református templom környékét. Érdekessége, hogy egy 14 tonnás követ helyeztünk el a park közepén, amelyen gróf Andrássy Gyula mellplasztikája kapott helyet. Ezzel méltó emléket állítva annak, hogy ő adományozta saját birtok részéből az iskola területét községünknek. Ez a hely, ahol most állunk, a 18. században temető volt, ami az 1900-as évek elején telt meg. Ezért 1910 környékén nyitottak egy új temetőt a település másik végén. Azóta ezt a területet benőtte az akác, amit az itt élő emberek a II. Világháború után telepítettek. A 2010-es évek elején került kivágásra az akkor itt álló népszerű nevén Kiserdő, hiszen az itt lévő fák már annyira előregettek, hogy balesetveszélyessé váltak. Ezen a területen hoztunk létre egy rendezvényteret és egy emlékparkot. A rendezvénytéren kapott helyet a szabadtéri színpad, ahol kulturális rendezvényeket és ünnepségeket tartunk. Büszkék vagyunk arra, hogy településünkön ilyen szép környezetben itt valósult meg az első uniós előírásoknak minden szempontból megfelelő játszótér. A tér középső részén állnak az emlékműveink, amit a közfoglalkoztatásban résztvevő dolgozóink készítettek, úgy az 1848-ast, mint az 1956-ost. Jelen pillanatban is folyik az 1942-es Doni áttörés emlékművének a felújítása. A 48-as és 56-os emlékművet az elmúlt években építettük, és hoztuk létre azzal a céllal, hogy a falu közössége méltó környezetben, minél nagyobb számban, központi helyen tudja leróni kegyeletét azon emberek emléke előtt, akik vérüket, életüket áldozták a hazáért. Így elmondhatom, hogy nem csak a település arculata változott meg az elmúlt években, hanem a közösség építése, szervezése is folyamatban van. A tér kész, elindult a saját története, élete, hiszen ezen a rendezvénytéren adtunk helyet a május 1-i családi napunknak, ahová közel 1000 ember látogatott ki, és vette birtokba a terület kínálta lehetőségeket. Számos visszajelzés érkezett már a helyiektől, akik azt szeretnék, hogy lehetőleg minél jobban használjuk ki ezt a rendezvényteret. A kérésnek eleget téve augusztus utolsó 3 napján egy országos rendezvényt, Csülök-fesztivált szeretnénk megrendezni itt a Mezőzombori Békekertben. Az iskolák és terek mellett más intézményeink is megújultak, hiszen nem csak a fiatalokra, hanem az időseinkre is gondoltunk. Így megújult az öregek otthona is. Településünk kezd előregedni, ami azt jelenti, hogy közel 600 fő a 60 év fölötti ember és nyugdíjas, akiknek egy része segítségre szorul. Feladatomnak érzem, hogy gondoskodjam az itt élő idősekről, akiknek az egészségi állapota, vagy ne családjuk már nem él, vagy elköltözött messzebbre, segítséget nyújtsak azzal, hogy az idősek otthonát élhetővé, otthonossá, az időskori életvitelnek és elvárásoknak megfelelővé tegyük. Olyan kultúrát, körülményeket sikerült teremtenünk ebben az épületben,
ami a 21. század követelményeinek maximálisan megfelel. Gondolok itt akár szobakerékpárra vagy az internetre. Nagyon kellemes, barátságos, igényes környezet várja az időseinket, ahol a nappali időszakot el tudják tölteni. Ezen kívül megújult még a településünk polgármesteri hivatala és a hivatal előtti tér is. A hivatal épületét kívülről leszigeteltük, előtte pedig egy teret hoztunk létre, mindannyiunk örömére és megelégedésére. Egy olyan üde színfoltja végre a településnek, ahol jó megállni, elidőzni egy kicsit a virágok között, a Szökőkút mellett. A közmunkaprogram nagyon nagy segítség az önkormányzat és az itt élő munkanélküli emberek számára, hiszen az elmúlt évben is 340 embert sikerült egyszerre foglalkoztatni a településen, aminek nagyon sok pozitív következménye volt. Gondolok itt elsősorban az emberek pénztárcájára, akik a segély helyett közmunkabért kaptak, ami egy-egy családnak akár 70-100 ezer forint plusz is jelent havonta, amely lehetőséget teremt a mindennapi megélhetés biztosítására, a rezsi kifizetésére. A közmunkaprogramon belül sikerült nagyon sok eszközt beszereznünk. Vásároltunk egy MTZ pótkocsival, egy GCV árókásógépet, nagyon sok kéziszerszámot, amivel ez a 340 ember a mindennapi munkáját el tudja végezni. Az önkormányzat a Kossuth utca közepén vásárolt egy nagy telket, ahol kertészetet működtet. Az úgynevezett Varga Portán kialakított kertészet sok közfoglalkoztatottnak biztosít munkát, ahol konyhakerti növényeket termelünk, elsősorban az önkormányzat konyhája számára. A konyhán nem csak az iskolának és az óvodának főzünk, hanem olyan embereknek is a településen, akik egyedülállóak, idősek, és már nem képesek arra, hogy a mindennapi ebédjüket elkészítsék. Szintén itt a Varga Portán kapott helyet egy 180 négyzetméteres épület, egy üzemcsarnok, ahol betonelemeket és térburkoló köveket gyártunk. Ezekből járdákat újítunk fel, valamint vízelvezető árkokat építünk, és burkoljuk ki betonelemekkel. Településünket kettősség jellemzi. Elég nagy a közigazgatási területünk, közel 40 négyzetkilométer, ami magába foglalja a hegyaljai részét, valamint az Észak-Alföld csücskét. A település az Észak-Alföld csücskén helyezkedik el, közigazgatási területünk viszont benyúlik Tokaj-hegy aljába. Egy ilyen festői környezetben található a Bortó, ami horgásztó és egyben fürdőzőhely is, ami a turisták által igen népszerű és közkedvelt létesítmény. Tavaly ott rendeztük az első mezőzombori fogathajtóversenyt, míg a másodikat az idén már a település belterületén a sportpályán rendeztük meg. Szintén hozzánk tartozik közigazgatásilag még a turisták által kedvelt, bátran mondhatjuk, hogy nemzetközi hírű disznókőpincészet. A régi borház mögötti szőlődöm tetején áll egy fehér filabória, a valamikori tulajdonosok szép kilátó helye, és mellette egy jókora szikla, a disznókő. Disznókő szőlőbirtok épületei Magyarország leglátványosabb borászati építményei. Egyes részei még a 18. század végén épültek. A birtok a 18. század végéig a Rákóczi család tulajdonában volt. A Dombalján található a Sárga Borház a Borvidék egyik legszebb műemléki épülete, ma étteremnek ad otthont. Öreg pincéjében az ide látogatók megkóstolhatják a disznókő borait. 2012. április 15-én vasárnap került megrendezésre az első Tokaj-hegyaljai piac a mezőzombori önkormányzat támogatásával disznókő előtt a Sárga Borház parkolójában. A vidék egyedi minőségű, kis mennyiségben előállított élelmiszerei, friss és feldolgozott zöldségek, gyümölcsök, tehén, juh és kecskesajtok, húsáruk, sonkák, mangalica kolbászok, olajok, ecetek, kenyér és péksütemény, önkölybúza termékek, mézek, biotermékek, lekvárok, szörpök, kézműves termékek, kerámia, faáru, nemez, goblen, szappan, kovácsolt vas, ékszerek, népi gyermekjátékok, bőrműves termékek. A piac élményt, izgalmas időtöltést és nagyon-nagyon kellemes, jó társaságot is ígér az ide látogató, egyre nagyobb számú vendégeknek. Én azt gondolom, hogy ezt a munkát kell folytatni tovább, amit 4 évvel ezelőtt elkezdtünk, amelynek nagy örömünkre látható jelei is vannak mind a falu arculatán, mind a közösségépítésben. Továbbra is működik a futballcsapatunk, a polgárőrségünk, a kórusunk. Ezek mind közösségformáló egyesületek, ahova évről évre egyre többen csatlakoznak. Az éven sikerült egy pályázaton 50 millió forintot nyernünk településközpont kialakítására, aminek munkálatai az elmúlt napokban kezdődtek el. Meg fog újulni a Békekert előtti tér, ahol buszmegállót fogunk építeni, kandellábereket fogunk elhelyezni, fákat, virágokat ültetni, hogy az emberek egy élhetőbb településen tudják élni mindennapjaikat. Biztató jelnek tekintjük a közeljövőben véglegesítésre kerülő pályázati projektet, amelynek pozitív elbírálása után közel 100 millió forintot költhetünk településünk fejlesztésére, szépítésére. Célunk a községünk közösségmegtartó erejének növelése, az itt élő mezőzombori lakosok életszínvonalának emelése, az alapvető szolgáltatásokhoz való hozzáférést biztosítva, a rendezettebb település kialakítása. Bízunk benne, hogy ezen célok elérésével büszkék lehetünk majd arra, hogy mezőzombori lakosok vagyunk.